Játszatok Lovers in Dangerous Space Time-ot! Legyen az barátok, család, barátnő, barát, kiskutya, kismacska, bárkivel. Vedd meg! Látod, nem is olyan drága. Neked ez kell! De úgy tényleg ezt a játékot kb. Egy no-name youtubernek a csatornájának a háttér gameplaybe láttam egyedül. Pedig én már 3-szor kijátszottam a játékot spanokkal, meg exemmel. No aztán ezt miért is tennéd? Hát csoportosan beszálltok egy ilyen 2D-s űrhajóba, azt mentek a különböző pályákon, miközben írtjátok azokat, akik csúnyán néznek rátok. Hogyha ezt az utolsó mondatot nem vettem fel körülbelül 30-szor, akkor egyszer sem. Alapfelállás. Minimum egyedül. Azt azért légy színe. Maximum 4-en játszatok vele egy számítógépen. Igen, ki kell mozdulni otthonról, tudom, az fúj, meg napfényes, de ha jót akarsz magadnak, akkor kimész. Az űrhajóban bárki bármilyen pozíciót betölthet, lehet ágyús, shieldes, vezető, és a többi kevésbé fontos funkcionális lehet valaki, hogyha nem tudom, ráerőltetitek, elveszít egy fogadást, vagy valami. Bosszok. A bosszok. Nehéz? Igen, de nem megugorhatatlan. Tök fasz a mechanikákkal működnek, amikkel a többi szintekre nem jellemzőek. Akarod magadat tőle ölni? Hát az első végigjátszásomnál a Final Boss egy kicsit szenvedős volt, de azon kívül nem annyira. Na most irány és tessék szépen elmenni játszani. Hes!